Na szóval, Giastra műszerfal, ez a háttérvilágítás. Itt a és már működik is. És úgy világított az előző, de mindenféle kontrollunk, ezért nekem kivezettek a szálak. Ez például az olaj. Ezt ráteszem a testet adok neki. Akkor kivillan az olajlámpa, meg ilyenek. Van nagyon sok, látszik. Ja, megvan itt egy OBD, bekötve. Meg van egy ilyen Giastrának, ami a karítójában van ilyen hőmérő. Ez az. És ugye ez alapján mutatja szépen. Na, ennyi. Igazából. Igen, nagyon szép. Na, sziasztok!